Hát nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit lakossági fórumunkon, és először is engedjék meg, hogy megköszönjem önöknek, hogy ennyien eljöttek. Szívmelengető a látvány, sok mindent elárul a jövőt illetően. Bízunk benne, hogy ez a hatalmas érdeklődés fönnmarad egészen a kampány alatt, és a legfontosabb, az pedig október 12-e lesz. Remélem, hogy akkor is ilyen sokan leszünk majd az urnnáknál, illetve nyilván még többen. Az biztos, hogy ha a lakossági fórumok létszáma alapján dőlnének el a választások, akkor biztosan állíthatom önöknek, hogy nem kétharmaddal, minimum 4-5-del már most jobbak vagyunk bármelyik másik versenytársunknál. Köszönöm önöknek még egyszer. Nagyon röviden szeretnék beszélni az elmúlt 4 évünkről, a Jobbik Törökszent Miklós életéről. Nem mutatva önöket, csak szeretnék egyértelműen rávilágítani arra a tendenciára, hogy hogyan jutottunk el odáig, hogy hihetetlen közel kerültünk ahhoz, hogy jobb irányba, mi általunk elgondolt irányba tereljük ezt a várost. 2010-ben ugye egy fővel kerültünk be a Törökszent Miklósi önkormányzatban. 3 ellenzéki képviselő volt a fideszes többséggel szemben, de hát azt hiszem nem árulok el titkot, hogy azt mondom, Ilona nevében is, hogy sem egyikkel, sem a másikkal igazán hasznos közös munkát nem tudtunk elképzelni, ezért hát komoly ellenszél volt. De erről majd szerintem Ilona elmondja a saját gondolatait. Alapszervezeti szinten igyekeztünk megmozgatni a várost. Ezért jelen voltunk minden fontos eseményen, megemlékezéseken, közös túrákat szerveztünk, mozgalmi életet éltünk, bevezettünk olyan ünnepeket, illetve ünnepekre nem is ünnepek voltak, hanem megemlékezések, mint például a kommunizmus áldozatainak emléknapja, amit előttünk senki más ebben a városban nem emlékezett erre az eseményre. Úgyhogy egy tartalmas, mozgalmas életet éltünk, évente rendeztünk nagyszabású szabadtéri rendezvényeket, minőségi, híres zenekarokat sikerült idehoznunk Törökszent Miklósra a városi rendezvények kiegészítéseként. És hát így értünk el 2014-ben. 2014 tavaszán volt az első fontos megmérettetés, az országgyűlési választások. Az előjelek biztatóak voltak, és most csak Törökszent Miklós városunkra hagyatkoznék, hiszen kiválóan mutatták az érdeklődést önök az aláírásgyűjtéseken és minden egyéb alkalom, például egy lakossági fórumon. Tehát nagyon pozitív volt a fogadtatás, és Csányi Tamás személyisége úgy néz ki, hogy átjött, hála jó Istennek önöknek, és egy nagyon-nagyon komoly eredményt értünk el, alig maradtunk el Törökszent Miklóson a kormányzó párt eredményétől. Ezt mindenképpen köszönjük még egyszer, ezt a hatalmas támogatást. Ez a kiváló eredmény egyébként egyben hatalmas felelősséggel is felruházott minket, hiszen már a április 5-i választás másnapján mindenkiben tudatosult, hogy bizony közelednek az önkormányzati választások, és bizony az emberek egyértelmű utalást tettek, hogy változást szeretnének Törökszent Miklóson. És ezt a változást Jobbik által szeretnék megvalósítani, és ezért meg kellett keresnünk az arra legalkalmasabb jelölteket, akár képviselői szinten, akár polgármester tekintve, és úgy gondolom, hogy ezt sikeresen meg is tettük. Ennek nyilván majd a leképeződése október 12-e lesz, hogy önök is így gondolják-e, bízom benne, hogy igen. Következett, eltelt a nyár, következett a jelöltállítás, sikeresen is meglehetősen rövid idő alatt összeszedtük a szükséges ajánlásokat, mind képviselői szinten, mind pedig polgármesteri szinten. Nyilván nem versenyfutás, nem jó verseny ez, mint ahogy a Fidesz tette, és rögtön a következő nap leadva az összes ajánló szelvényt
illetve az aláírásokat mutatva, hogy ők milyen hatalmas erőt képviselnek. Ami erő van mögöttük, azt tudjuk jól, hogy egy hatalmas mechanizmus, hogy céltudatosan, pontosan tudják, hova kell menni, aláírásokat összegyűjteni, és egyéb. Mi viszont szeretünk volna két hétig kint lenni önök között, az emberek között, piacon skandolni, illetve szerettük volna az egyéni képviselőjelöltjeinket bemutatni, ezért minden választókörzetben tartottunk ajánlásgyűjtéseket. Sikeresen megvoltak ugye a jelöltállítások, hivatalosan is most már megvan a 8 egyéni képviselőjelöltünk és a polgármester jelöltünk. Itt hadd ragadjam meg az alkalmat, és tényleg önök lesznek az elsők, akik előtt megköszönöm a jelöltjeink közül azoknak, akik párton kívüliek, hogy ebben a nagyon nehéz időszakban felvállalták ezt a küldetést, és velünk együtt küzdenek egy szebb jövőért itt Törökszentmiklóson. Úgyhogy köszönöm Tibornak, Mónikának, Ildikónak és legfőképpen Imrének. Nagyon röviden szeretnék szólni már csak a kialakult választási térképről, ami jellemzi most itt Törökszentmiklóst. Igyekszem nem sokat foglalkozni ellenfeleinkkel, ez egyébként végig a politikánk is, hogy kívánunk saját magunkkal foglalkozni, és úgy gondolom, hogy mindenki tegye a saját dolgát, remélem, hogy a többiek is ezt fogják tenni. A változás annyi, hogy Kucsera György összeállt ugye az MSZP-vel, és egy új színezet keletkezett a városban, elfként apostrofálják magukat, ami egyébként egy MSZP-s Kucsera György támogatást jelent igazából. Nagyon sokat erről nem szeretnék mondani, nyilván gondolataim vannak, de ez most nem tartozik a lakossági fórum témájához. Fidesznél megint csak túl sok változás nincsen, tovább szeretnék azt csinálni, amit eddig is csináltak, hogy ez kinek mennyire jött át, nem tudom. Akinek tetszett az elmúlt 4 vagy 8 év, nyilván majd szavazófülkében is oda fognak szavazni, akinek meg nem, az nem. És vagyunk mi, a Jobbik Törökszentmiklós, akik 4 évvel ezelőtt még nem indítottak önálló polgármesterjelöltet, most viszont hosszú és nehéz tárgyalások után megtaláltuk azt a személyt, akivel ezt a választást meg tudjuk nyerni. És az a személy nem más, mint Markót Imre. Köszönöm szépen, remélem a taps, hogy mindenki szólt elsősorban. És át is adnám a szót először Fejér Ilona képviselőasszonynak. Köszönöm szépen.